Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Kistelekvárosi Televízió híradóját látják. Kérem, tartsanak velünk, és tekintsék meg rövid képes ismertetőnket. Február 3-án tartották a 9. disznótoros sokadalmat a város főterén. Az önkormányzat által szervezett rendezvényen főzőversenyt is hirdettek, ahol a toros ételek elkészítésében mérték össze tudásukat a csapatok. Töltött káposzta, hagymásvér, abátszalonna, hurka és kolbász mindent megkóstolhatott az idelátogató, ha még fért a gyomrába. A rendezvényen bemutatkozott a Rúzsa Sándor Betyár Egyesület is. Milyen hagyományokat elevedítenek fel? A régi betyár életet, hogy működött régen. És akkor ezt szeretnénk továbbadni, tehát a mindent, a tírásról mindent, a fokos rég, mióta van a fokos, tehát a fokos az magyarán mondva a honfoglalás óta nekünk jelkép. Ezt szeretnénk továbbadni, a kútjelzéseket, tehát a régi hagyományokat megőrizni, és ezt szeretnénk továbbadni fiataloknak, iskolába előadást tartani, meg ilyen dolgokat. Szeretném bemutatni először is egy juhász kampost, amire a birkának az elfogása vagy terelése során használtak, illetve van itt egy kürt, ami a szürkemarha tülkéből készült. Ezt arra használták, hogy hangjelzés a pusztában a kint lévők részére. Esetleg egy pillanatnyi bemutatnám, hogy hogyan szól egy ilyen. Továbbá egyéb felszerelések láthatók itt rajtunk. Pásztortáska, amiben mindenféle kelléket el tudott helyezni a pásztor, ugye az élmiszerét, a pipáját, a gyújtószerszámait, ivótülök, ami úgy szint szarvasmarha tülkéből készült, egy kanál, amivel a pusztában a slammucot vagy bármilyen ételét megette, órákat használt, ugye, mert kint is azért az időjelzés azért fontos volt, olyan övek, amik gyakorlatilag bármit fel tudott csatolni a munkája során kint a pusztába, illetve a bicskatartó, ami a bicskát helyeztek el, ez mind olyan szükséges kellék, ami napi használatban volt kint a pásztorkodó népeknek. A régi élethez hozzátartozott a klasszikusan a pipa, leginkább a tajtékpipa, de az egyszerű változata a cserépipa. Hát a viselet egy klasszikus kiskunsági pásztorviselet, bőrcsizma, lenvászongatja, pitykés mellény, kismándli, meg egy csuba, ami ugye a pásztoroknak talán az egyik legrégebbi viselete, főleg itt az Alföldön nagyon elterjedt volt a kiskunsági pásztorvilágban. Hát ebbe élt gyakorlatilag a juhász télen-nyáron. Nyáron hűvös tartott neki, ha három botra rátámasztotta, adott egy kis árnyékot a végtelen pusztába. Télen meg azért meleg volt, mert ebbe mínusz 10-15-20 fokokba is megaludtak a pásztor tűzkörű, elheverésztek a pásztorok, és akkor kiteleltek benne gyakorlatilag. Ez reprodukció, ez pisztoly, ez a betyároknál volt, egy lövetű volt, csak egyszer tudta használni, utána fokos vagy karikást vett el, és abban tudott rendet rakni. Mi készül itt ebbe az üsbe? Ez a kisteleki kertészek és kertbarátoknak a töpörtőjét fogják most kisütni. A másikba abáljuk a ami belevaló, abátszalonna, hurkának való, és ez készül, bent meg sűrögnek, forognak a lányok. És akkor, ha elkészül a töpörtő, ezt megeszitek, vagy elteszitek töpörtős fogácsának? A zsírját ugye bele fogjuk rakni szépen bödönbe, amit valamikor nyertünk, nem tudom melyik fesztiválon itt, Kisteleken. A töpörtőt pedig leszoktuk fagyasztani, és nőnap, május 1-e bármilyen olyan rendezvényre, azt felhasználjuk. Palacsintát sütöttünk, nagy-nagy csapatot, nagyon sokat. Kakaós, nutellás, lekváros, szőlőlekváros, sok ízű, fahéjos. Igen, csak népszerű, mert már elég elfogyott. Nagyon-nagyon reggel óta sütjük, rengetegen voltak. Hát most már kezdik megtelni a csapat. Itt vagyunk az önkormányzat sátorában, itt is földolgozásra került egy disznó, vagy igen, kettő? Egy. Mi történt, mit csináltatok belőle, hogyan zajlott az eddigi folyamat? Nagy százalékban sült húsnak dolgoztuk föl, sült szalonnának, és ha jól tudom, akkor egy csonka lett elrakva, későbbiekre sózásra. Egyébként nagyon ügyesek voltak a kollégák, nagyon rutinosan dolgoztak, gratulálni tudok csak nekik a munkájukhoz.
és bent én úgy láttam, hogy nagyon nagy sikere is van az elkészített húsoknak, mert folyamatosan sor van a sátor előtt, és kóstolgatják a lakosok, a polgárok, illetve akik kijöttek és megtisztelték a rendezvényüket. Mi már többször megfogadtuk, hogy vigyáznunk kell erre a hagyományra, vigyáznunk kell arra, hogy nagyapáink, édesanyáink, szüleinknek a nyomdokaiban igenis azt a kitaposott ösvényt még most is járni kell, mutassuk meg a gyerekeinknek, és természetesen ennek van egy nagyon fontos kovácsolása, az közösség kovácsolása, és azt is gondolom, hogy az étel és az ital mellett talán a találkozás az egyik legfontosabb dolog. Úgyhogy büszke vagyok arra, hogy ilyen lehet. Hálát adjuk a sorsunknak, hogy ismét volt olyan gazda, Flórika, aki egyébként ilyen disznókat nevelt föl, és ha valaki megkóstolja, nem bántom nyilván a nagykereskedelmi hálózatokat, de a házi, az itt elkészített, a friss, annak párja nincsen. Egy kedves ismerős köszönhetünk a rendezvényen, aki ugyan elhagyott bennünket, de azért visszalátogat hozzánk, dr. Nagy Rusztem, Kisterek volt a jegyzője. Mi vezérelt vissza ide a településre? 8 évig voltam itt a jegyző, és olyan szépen befogadott a település, nem csak lakossága, hanem a kollégák, a munkatársak, a hivatal, a képviselőtestület, hogy ezeken a rendezvényeken szívesen részt veszek, és öröm ide visszajönni. És mit kóstoltál? Hát az oldalastól kezdve a abátszalonnán, a véren keresztül, majd még a palacsintát, amit még nem kóstoltam meg, de megfogom. Városépítő voltam világ életemben, és mindig részt vettem a közösségi életben. Miután éppen több mint 60 éve vagyok zenész is, mert még tagja vagyok a zenekarnak, és itt olyan emberekkel is tudok találkozni, akiket évek óta nem láttam, mert itt volt mellettem a kővágó Ica, nem láttam 15 éve. Úgy érzem, hogy ennyivel tehettem én is, és rengeteg olyan ismerős van, akik mellette tettek is valami kis településért. Legközelebb is ki fogok jönni, mert tényleg olyan ismerősökkel találkozok, akik 1000 éve nem láttalak. Esetleg akkor, mikor McCloud-dal beszéltünk, mert az már ugye nagyon régen volt. Örülök neki, hogy megint részt vettem ezen a megmozduláson. Új kutyaiskola alakult a Balázstjai Tanyavilágban. Székesi Kata és párja, Szabó Rihárd, mint kutyakedvelők úgy döntöttek, hogy segíteni akarnak más családok kedvenceinek tanításában, így megalapították saját kutyaiskolájukat. A helyszínen bemutattak pár trükköt, amit versenykutyáknak és családi házi kedvenceknek tanítanak. Miért kezdtetek kutyaiskola alapításba? Mi volt ennek az előzménye? Hát én évekig oktattam Szegeden egy kutyaiskolában, és ott volt több kutyaiskolánk is, Szentesen, Csongrádon, stb. És így úgy gondoltuk, hogy most már ideje lenne egy sajátnak is, hogy mi is csinálgassuk a terveinket. Miért kell kutyaiskolát alapítani? Mi az oka annak, hogy a gazdik idehozzák kedvenceiket? Szerintem nagyon sok olyan van, amikor nem biztos, hogy akarják először idehozni, stb., de otthon mondjuk nem tudják úgy maguknak nevelni a kutyát, stb., és egy idő után eljön az a pont, ahol akár otthon rongál valamit, akár agresszív lesz, bármilyen lehet, de akár lehet olyan is, hogy megtetszik neki a tévébe egy sport, ki akarja próbálni, és aztán lehet, hogy végül bele is szeret ebbe a sportba, és utána elkezdi majd csinálni. Itt akiket kutyákat láthattunk a ti kutyaiskolátokban, ők milyen formában érkeztek ide, vagy milyen indokkal érkeztek ide hozzátok? Hát volt pár olyan, aki ilyen egyéni képzésre jött. Ő annyi, hogy így eljönne a gazdival együtt, mi tanítjuk a gazdit, és a gazdi próbálja tanítani a kutyát. Vannak olyan kutyáink is, akiket mi hozunk el reggel, mi itt nevelgetjük napközben, futkározhat a többi kutyánkkal, akár a miénkkel is, és utána este pedig hazavisszük egy jól nevelt, fáradt kutyust. Mennyi ideig tart nálatok egy képzés? Ugye kitértél egy pár képzésfajtáról, és még arra is lennék kíváncsi, hogy ezeken kívül van-e más képzésfajta, amit nálatok tudnak csinálni a kutyák és a gazdák?
Van többféle képzésünk, ez az egyéni képzés, ez általában olyan fél órától egy óráig tarthat, attól függ, hogy kinek mennyire van szüksége. Lesznek majd csoportos foglalkozásaink is itt, azok olyan másfél órásak, lesznek kutyaóvik, azok egyórás foglalkozások, de hogyha például ilyen van, hogy ilyen napközi, stb., ott egész napos foglalkozás van, foglalkozunk ahányszor igényli a kutya, a többit pedig ilyen játékkal, pihenéssel, ahogy élvezik, úgy tölthetik el. Lesznek engedelmes tréningjeink is, őrzővédő, és majd a sportokra is nyitogatunk szépen. Ez egy olyan, hogy itt elkezd majd ugatni, utána megfogatom, utána elereszti úgy, hogy utána csöndbe marad, és utána úgy ereszti el, hogy utána megint ugat. Fürkész! Melyik kutyafajtát a legnehezebb tanítani? Hát ez igen változó. Ez általában gazdifüggő is, hogy ki mennyire foglalkozott eleinte a kutyájával. Nincs olyan, amit nem lehet tanítani, van, aminek kicsit több idő kell. Általában az ilyen nagyon kisebb kutyusokat szokták kicsit elrontani az emberek, mert velük úgy nagyon cukik, annyira nem kell nevelgetni, de azokat is ugyanúgy meg lehet csinálni. Azt mondják az agárra, hogy egy nem egy könnyen tanítható kutyafajta. Hogyha a kutyáknak magukat, a személyiségüket néznénk, most félretéve a gazdiknak a viselkedését és az előzetes tanításaikat, hogy kutya személyiség szempontjából melyiket nehezebb és melyiket könnyebb tanítani? Ez változó, ez is attól függ, hogy mire tenyésztették, hogy tenyésztették. Például német juhászból is van inkább küllemvonalas, van inkább munkavonalas, tehát ez itt attól is függ. Mindegyiket lehet, vannak kicsit makacsabbak, például az agár is lehet egy kicsit makacsabb. Akár ilyen családi szempontra, például amit sportra tenyésztettek, vagy munkára, azok lehetnek még az ilyenebbek. Mikortól lehet hozzátok jelentkezni, és milyen formában? Itt már egészen nagyon kicsi kortól lehet, tehát ilyen 3-4 hónapos kortól nyugodtan jöhetnek hozzánk. Facebookon megtalálnak minket, és utána ott tudnak írni messenger üzenetben nekünk, hogy szeretnének jönni foglalkozásra, vagy érdeklődni, vagy telefonon is fel tudnak minket hívni. Januárban két alkalommal szervezett gazda estet a Délgazda mezőgazdasági szaküzlet. Az Európai Unióban egyre több rovar és gombaölőszer kerül betiltásra a jövőben, erre a gazdáknak is fel kell készülni, így a Délgazda olyan előadókat hívott, akik megfelelő információval szolgálnak az eseményre érkezett körülbelül 100 gazdának. Megtartotta a Délgazda mezőgazdasági szaküzlet gazdás rendezvényeit, erről kérdeztük Schmidt Alexandra, projektmenedzsert. Beszéljünk egy kicsit a gazdaestekről, mit tudhatunk róluk. Köszöntöm a Kistelek TV nézőit. Valóban hagyományainkhoz híven ebben az évben is megtartottuk a gazdaestet, ami valójában egy vevőtalálkozó. Ezt minden évben két alkalommal szoktuk megtartani, ilyen január-februári időszakban, amikor ugye a mezőgazdaságban is kicsit kevesebb a munka és a teendő, hiszen a gazdák ilyenkor érnek rá egy kicsit kimozdulni otthonról és egy kicsit másabb jellegű dolgokkal foglalkozni. A vevőtalálkozó valójában egy szakmai estnek titulálható, méghozzá abból kifolyólag, hogy erre a rendezvényre mindig hívunk a szakma kiváló képviselői közül előadókat, akik olyan előadásokat tartanak, ami a gazdák számára hasznos, megpróbálják az előadásaikat úgy felépíteni, hogy az éghajlatváltozásnak, a növényvédőszerek kivonásának optimális megoldást tudjanak ajánlani. Az idei rendezvényen a két alkalomból az egyikre sikerült elhívni egy olyan új partnerünket, aki egy teljesen új terméket mutatott be a gazdáknak. Nagy volt rá így az érdeklődés, hiszen ugye ezt nem ismerték. Azt tudni kell, hogy ezeknek az előadásoknak azért is van nagyon nagy jelentősége, hiszen mindenki tudja,
hogy a mezőgazdaságban a növényvédőszerek közül és a műtrágyák közül egyre többet vonnak ki a piacról, alakítanak át összetételében, ami nyilván magával hozza azt, hogy a gazdáknak a tudásukat folyamatosan frissíteni kell, és ez a vevőtalálkozó erre lett kitalálva, ezért alkottuk meg és tartottuk meg, hogy próbáljunk nekik ezáltal segíteni. A rendezvényen azon kívül, hogy ugye az előadásokkal kezdődik maga ez a program sorozat, 3 előadást követően van egy kötetlen vacsora, ahol a gazdák egymással is, illetve az előadókkal, vagy akár a szaküzletem kollégáival is meg tudják beszélni az aktuális témákat, tudnak kérdezni, tehát ez egy kicsit kötetlenebb már, és a vacsorát követően pedig van egy tombola húzás, amikor a belépés során egy ingyenesen kapott kis tombola szelvényt dobunk be egy közös kosárba, és abból történik a sorsolás. Ez mindig nagyon nagy sikert arat, hiszen nyilván, mint tombola, van egy fődíj is, és próbálunk olyan termékeket szétosztani ezen a tombola sorsoláson, ami a mezőgazdasághoz köthető. Mennyire volt érdeklődés a résztvevők között? Hát ugye 2 vevő találkozót tartottunk. Az első az borzasztó nagy sikert aratott, hiszen körülbelül olyan 90 főre számoltunk, aki visszajelezte, hogy szeretne részt venni a rendezvényen, viszont így nagy meglepetésünkre és örömünkre több mint 100 fő jelent meg, ami nagyon nagy örömet okozott ugye nekünk. A másodikra is nagyon sokan jöttek, de ott olyan 90 fő jelent meg. Én azt gondolom, hogy a jövőben, mint ahogy látjuk, tehát ugye, hogy ez már egy évek óta ismétlődő rendezvénysorozat, hogy egyre nagyobb az érdeklődés, egyre többen jönnek el, egyre inkább megjelennek olyan gazdák is, akik még kisebb területen tevékenykednek, és hát elgondolkozunk azon, hogy lehet, hogy a jövőben 2 helyet már 3 rendezvényt is meg kellene tartani. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a rendezvény mindenféleképpen sikeres, és nekünk ezt a gazdák érdekében is tovább kell, hogy folytassuk ezt a rendezvénysorozatot. Milyen rendezvények várhatók, és azoknak mi lesz a témája? Természetesen ugye az idei évhez hasonlóan jövőre is januárban szeretnénk megtartani ezeket a vevőtalálkozókat. A témákat pontosan nem tudjuk, hiszen azért előttünk áll még egy teljes év, ami nagyon sok mindent befolyásolhat. Elképzelhető az is, hogy egy növényvédőszer teljesen kivonnak a piacról. Nyilván erre megoldást kell, vagy alternatívát kell találni. Természetesen, hogyha lesz, akkor annak a képviselőjét fogjuk elhívni ezekre az előadásokra, mint ahogy ugye az idejében is az első előadást egy ilyen cég tartotta. Próbálunk a rendezvények tekintetében más településeken is megjelenni, szívesen elfogadunk meghívásokat, hiszen korábban voltunk Mórahalmon Paradicsom nap alkalmából, mint kiállítók, illetve most is készülünk majd Balázsjára, szintén egy másik cég meghívásának eleget téve, ahol viszont mi fogunk előadást tartani. Egy picit annyiból volt másabb jellegű az idei 2 rendezvény, hogy mind a 2 alkalommal kaptak a gazdák egy nagyon kis szűk keretek közé szorított kis információhalmazt a gazdálkodási naplóról, a permetezési naplóról, hogy hol kell ezt vezetni, hogyan kell ezt csinálni, hiszen látjuk, hogy ezek tekintetében is változás van. Ugye most már elektronikusan kell a gazdálkodási naplót, permetezési naplót vezetni, és ez a jövőben még, ha lehet így fogalmazni, szigorúbb keretek közé fog majd szorulni. Nyilván erről is próbáljuk őket tájékoztatni, tehát nem csak arról, hogy a mezőgazdaságban milyen termékek használhatók fel, hanem nyilván bármi más olyan egyébről, ami a mezőgazdaságot is érinti. Tehát akár ugye ilyen gazdálkodási naplót érintő változások, vagy esetleg mezőgazdasági pályázatokról próbálunk értesítést, tájékoztatást adni, küldeni a gazdák részére, úgyhogy a jövőben is ilyen témákra lehet majd számítani. Megpróbálunk majd minél több kiállítót is
bevonzani majd erre a rendezvényre, hogy ne csak előadások legyenek, hanem kiállított termékek is, hiszen ezzel is sokkal szélesebb körben tudunk majd tájékoztatást nyújtani. Február 3-án szombaton véget értek a téli teremlabdarúgó bajnokság küzdelmei. Az első helyért a fődigi liszták és a Steffi csapata volt versenyben az utolsó fordulóban. A játéknap végén külön díjakat is átadtak, és néhány érdekes adat is kiderült a sorozattal kapcsolatban. Sejben József az eredményhirdetés előtt érdekességként elmondta, hogy a bajnokságon összesen 78 mérkőzés zajlott le, amik 3900 percen, azaz 2,7 napon keresztül zajlottak. Kiemelte, hogy erre a bajnokságra 13 településről érkeztek játékosok, és a 78 mérkőzésen 188 játékos állt fel a pályára. A statisztikák ismertetése után Nagy Sándor Kistelekváros polgármestere adta át a bajnokság bíróinak az elismeréseket. Egy újdonságot is beiktattak, ami a legidősebb játékosokból és a legfiatalabb játékosokból álló csapat díjazását jelentette. A legidősebbét a Szerva csapata, a legfiatalabbét pedig a Vörös Ördögök csapata vehette át. A bajnokság gólkirálya Szabó Bence, a Temes FC játékosa lett, aki összesen 27 gólt lőtt. A díjak a csapat támogatója Temesvári János vette át. A legtechnikásabb játékos díját Godó László kapta, a legjobb kapusnak Garamvölgyi Csabát választották, és végül a legjobb játékos díját Lévai Norbert kapta meg. A külön díjasok után kihirdették a végeredményt, bronzérmes lett a Kalmi Trafik, a dobogó második fokára a Steffi léphetett fel, a bajnokságot pedig a fődigi liszták csapata nyerte meg. Önök a Kistelekvárosi Televízió híradóját látták. Maradjanak velünk, hamarosan kezdődik heti Mozaik című műsorunk, amelyben beszámolunk a Hétszínvirág óvoda farsangi mulatságáról, fontos jogi információkat tudhatnak meg a lakásbérletről, és a házasság hete közelettével Antal Imre atyával beszélgettünk a házasságról, amely ha templomban köttetett, egy életre szóló felelősségvállalást jelent. Keddi adásunk ismétlését vasárnap 10 órától, pénteki adásunk ismétlését vasárnap 14 órától tekinthetik meg. Iratkozzanak fel YouTube csatornánkra, kövessenek minket Facebookon, ahol eddigi adásaink mellett egyéb tartalmak is visszanézhetőek. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!